Oda szeret beszélgetni? Igen. Igen. Mindenek előtt azzal kezdem, hogy megköszönöm azoknak a támogatását, akik idáig anyagi helyzetüktől függően a Patreon oldalán keresztül támogatni kezdték podcastunk előállítását, esetleges jövőbeni bővülését. Egyúttal azok számára, akiknek túl bonyolult a Patreon rendszere, és bőven vannak ilyenek is, alkalmanként közvetlenül is szeretnének támogatni bennünket, létrehoztunk egy egyszerű bankszámlaszámot, ami itt látható is, külön a külföldről indított támogatás esetére is, amit egyébként feltüntettünk a képernyő alatti leírásban és a Friderikus Podcast Facebook oldalán is. Bankszámlás utalás esetén a közlemény rovatban kérjük tüntessék fel támogatás. A mai műsor 2 részből áll. Előbb egy történet, és aztán zene a zeneteraszunkról. Kezdjük az első vendéggel és történetével. 5 éve Murinai Angéla 3 kamasz fiával nyaralt a Máltához tartozó Gozo szigetén, amikor legidősebb gyerekét elsodorta egy áramlat, és a fiú belefulladt a tengerbe. 4 évnyi gyász után döntött úgy az anya, hogy megírja azokat az érzéseit, amelyekkel azóta is együtt él. Mikor feltámad a szél, ez a könyv címe, ami pár hete jelent meg, és egyszerre szól egy asszony összes fájdalmáról, az életben maradt testvérek lelkitusáiról, kirajzolódik egy erős nő figurája, aki bántalmazó apja, elnyomott anyja és elhidegülő férje mellett egyedül kell, hogy viselje azokat a súlyos terheket, amelyeket az élet kiszabott rá. Ma esti vendégem ez az asszony, Murinai Angéla. Csókolom a kezét. Jó estét kívánok! Hogy van, Angéla? Köszönöm. Ugye ma már életvitelszerűen Németországban él, de azért gyakran jár haza is? Annyira nem, mert mi nagyon messze lakunk, én dolgozom, a fiúk iskolában. Németország melyik részén? Niedersachsenben, északnyugaton, fönt mondjuk Brémától egy 80 kilométerre, így lehet elképzelni. És el tud szakadni az ember attól az országtól, jelen esetben Magyarországtól, ahol életének a nagyobb részét töltötte, majdnem 5 évtizedet? Hát, akik régóta kint élnek, többekkel beszéltem, azért, ahogy eltelik az idő, lassan igen, de én még nem élek igazán ott. 3 éve? Hát most lesz majd 3 éve egyrészt, másrészt engem nagyon érdekel az, ami a hazámmal történik, úgyhogy azért ez nem egy olyan, hogy az ember elköltözik, kilép a határra, és utána nem érdekli az, hogy mi történik a honfitársaival, vagy mi történik a hazájával, ahol annyit élt. Mielőtt belekezdünk a történetébe, röviden felolvasom a kivonatos életrajzát. Murinai Angéla 1970-ben született Kiskunmajsán, 51 éves. Apja eredetileg gépész volt, majd az MSZNP Bács-Kiskun megyei párbizottságán dolgozott, anyja pénzügyi előadó volt. A Bajai Tanítóképző Főiskolára járt Murinai Angéla, szakképesítése tanító. Házasságából 3 fia született. 22 évet élt házasságban férjével, aki 2018-ban betegség következtében meghalt. 2018-ban 2 fiával Németországba költözött, ez idő alatt volt takarító, idős otthonban konyhai kisegítő, október 1-től pedig ténylegesen idősek gondozásával fog foglalkozni. Körülbelül ennyi, ugye, amit össze lehet foglalni az eddigi életéből, röviden. De majd belemegyünk azért itt most a részletekbe a következő időben. Én elolvastam az ön könyvét, és voltaképpen sok minden forog a fejemben, amit mind szóvá szeretnék tenni, de furcsa, mégis azt hiszem, hogy igaz. Az ön életét 2 tragédia övezte. Előbb 18 évesen, mint említettem, Máltán a tengerbe veszett a legnagyobb fia, majd férje 2 évvel később betegségébe belehalt. Ez a 2 tragédia vezette arra az ösvényre, amin most is jár. Gondolkodott-e már azon, hogy amennyiben ezek a sorscsapások elkerülik, nem következnek be, és ha úgy élhetett volna tovább, mint ahogy az emberek ezrei, 10 000, 100 000, mit tenne, hol és mivel foglalkozna, milyen lelkiállapotban lenne manapság? A mi családunk már azt tervezte, a férjem akkor már jó hosszú ideje Németországba dolgozott, de ugye így hazajárt, és akkor már sokat beszélt arról, hogy szeretne hazajönni. Én pedig közben azon morfondíroztam, hogy egy barátnőmmel elmegyünk Angliába, és ott ezt a házi idős gondozást kipróbáljuk. Mert a férje hány évet dolgozott külföldön? Hát most ezt így, ha összeszámolnám, de kisebb-nagyobb megszakításokkal olyan 8-at,
évtized biztosan. Tehát mondjuk a fiúk legkritikusabb korszakában nem is volt közel, hanem őre hárult minden? Igen. Ez a része, hogy a fiúkkal a mindennapi dolgokat megoldjuk, ez javarészt én rám hárult, és én láttam, hogy ez neki is nyomasztó, továbbá sajnáltam a fiúkat, hogy nekik így nincs jelen így az apukájuk, és akkor ezen morfondíroztunk, hogy nekem meg akkor most föltámadhat ez a kalandvágy, hát hiszen már nagyok a fiúk, nincs szükség az állandó anyai jelenlétre. És a barátnőjével mennyi időt akart Angliában tölteni? Hát ez a mennyi időt, hogyha az ember bedolgozza magát ebbe az idős gondozásba, akkor ez általában úgy áll föl, hogy mondjuk dolgozik 4 hetet vagy 6 hetet intenzíven egy lakásban, egy háznál, egy idősnél, és akkor azért aztán annyi pénzt el tud tenni, hogy ugyanezt az 1 hónapot, vagy 5 hetet akár otthon pihenheti. Úgyhogy ez nem lett volna egy ilyen folyamatos távollét, mint mondjuk a férjemé, hogy hosszú hetek, aztán tehát egy kicsit ott, egy kicsit itt van, így gondolta. És akkor ez így milyen klassz volna, úgyhogy lehet, hogy most ezt csinálnám, de magamat ismerve az is lehet, hogy valami más lenne. Nem igazán tudom. Nyughatatlan lélek, hogyha azt mondja, hogy magamat ismerve? Hát most már annyiszor azt tükrözte vissza az élet, hogy igen, hogy valószínűleg igen. Most elképzelhetőnek tartja, hogy a sorsfordító tragédia bekövetkezte nélkül is kitört volna korábbi életéből, vagy előbb össze kellett omolni mindennek, hogy újraépíthesse magát? Én azt gondolom, hogy már ez az angliai tervezés, ez már annak a része volt, hogy én már így feszegettem a határaimat, én már így akartam valami más csinálni. Addigra, 15 éve, 16 éve tettem azt, amit kell. 16 éven át folyamatosan tanított? Tanítottam, vagy otthon voltam a fiúkkal, és akkor így közben a gyes, meg a nem tudom mi mellett azért így voltak mindig próbálkozásaim. Tehát így. A férje mit csinált odakint? Vagy miért kényszerült külföldre menni dolgozni? Hát ő egy üzemben dolgozott, fizikai munkát, és ez gyakorlatilag még az első közt volt, akik kimentek, mert már akkoriban is ez egy jó keresetnek minősült. És az elsősorban egzisztenciális megfontolásból történt? Igen, ez úgy indult, illetve akkor, amikor mi bevállaltuk a 3 fiút, akkor mi nagyon jól éltünk, és ilyen úgy tűnt, hogy ez az ország virágozni fog, és hogy mindig meg tudtuk tölteni a bevásárlókosarat, és azt gondoltuk, hogy ez jó lesz, és utána ez így elkezdett nagyon gyorsan csökkenni, és mindig kevesebb, miközben ő mindig többet dolgozott, meg mindig küzdködtünk, és akkor aztán jött egy ilyen lehetőség, hogy lehet menni külföldre többszörösért. 22 évi házasság után miért futott zátonyra a kapcsolatuk? Ezen szoktam időnként gondolkodni, hogy ha itthon marad, akkor ez a házasság megérte volna 22 évet. Ha együtt kiköltözünk, akkor mi lett volna, illetve hogy az okozta azt, hogy mi így eltávolodtunk érzelmileg, hogy ő kint volt. Az biztos, hogy amikor ezt az életet elkezdtük, akkor mi szorosan együtt voltunk. Ő a munkája miatt terhelődött túl, én pedig az itthoni dolgok miatt terhelődtem túl, de ezek mindig olyan terhek, amik ilyen nem boomerang szakadnak, hanem így lassan őrlik föl. Lassan őrölnek föl minket. A fiúk sokat hiányolták az apjukat ez alatt a 11 néhány év alatt? A Bence leginkább, igen. Egy gyerek akkor mondja az érzéseit, a bánatát, az örömét, amikor ott van. És annak mondja, aki ott van. És hogyha valakinek nem tudja mondani hosszú időn keresztül, akkor az nem tud kiépülni az a bizalmi viszony, ami ezeknek az éveknek a következménye. 2016-ban, amikor egy kerek hónapra elmegy a 3 kamasz fiával Máltára, az is már egyfajta ilyen érzelmi elszakadásos időszak volt a férjével? Tehát azért mennek csak 4-en Máltára, és a férje nem tart önökkel? Hát abban az volt, hogy én menni akartam. Én akartam, hogy legyünk ott együtt, én neki is felajánlottam, hogy nyugodtan, ha nem is egy hónapra, de hogy egy valamennyi időre jöjjön ki, de ő akkor másképpen döntött. Addigra már elhidegültek?
Igen, sajnos egy picit igen. Ez érdekes, mert mi a férjemmel mindig tiszteletben tartottuk egymást, és volt a feszültségek idején is, próbáltunk szépen beszélni egymással, és akkor is volt ebben egy ilyen, hogy én szóltam, hogy gyere el, és akkor mondta, hogy hát nem, inkább marad dolgozni, hát úgyis jön haza szeptemberben, úgy volt, hogy szeptemberben költözik haza, akkor azt a kis pénzt még akkor azt is még el tudja rakni arra, hogy legyen itthon egy kezdőtőkéje. Hát jó, hát akkor legyen úgy. Mi történt Máltán azon a végzetes napon 2016. július 14-én? Nálunk akkor volt egy barátnőm, egy néhány napot töltött ott a házunkban, igen. És ezen a napon arról volt szó, hogy én bekísérem őt a Nagy-szigetre, Máltára, mert ugye Gozo egy ilyen kis mellékszigete, és közben érkezett haza a barátnőm Angliából, akivel ősztől terveztük ugye a közös elmenést, ő akkor már, most nem is tudom, talán 3. éve éltek akkor már Máltán, és ő akkor érkezett haza Angliából, és akkor ezt így jól összehangoltuk, hogy én bekísérem a Gyöngyöt. Az egyik barátnőt. Ott együtt töltöm a napot Kingával, egyet megalszunk, és akkor reggel jövök haza. És ez ilyen jól kivitelezhető volt. És addig a 3 fiút magára hagyta? Magára hagytam, igen. Tehát egy Pinduri szigeten voltunk, amit ők addigra átolcettig ismertek. Végül is már nagyfiúk voltak. Hát én nem emlékeztem rá, a legkisebb fiam mondta, hogy én azzal mentem el, állítólag az volt az utolsó mondatom, hogy ne menjetek a vízbe, mert szél lesz. Mert én előző nap le akartam már foglalni egy hajókirándulást arra a hétvégére, ahová a 3 sráccal elmegyünk, és akkor már abban az üzletben azt mondták, hogy nem lehet foglalni, mert szél lesz, és nem fognak menni a hajók. És meg így gondolkoztam is, hogy hát milyen szél lesz az, hát sose láttam még olyat. És akkor elmentünk, de akkor még minden csendes volt. Sőt, még délben is csendes volt, még délután is csendes volt, hanem aztán este felé kezdett feltámadni a szél, ezt bent is tapasztaltuk, de még mindig nem éreztük, nem volt olyan nagyon vészes. És aztán hazaértünk Kingáékhoz este, és kinyitottam a telefon, mert ilyen furcsa módon egész nap nem volt kapcsolatom, mindig a telefon körül voltak a problémák. Hát nem tudod beszélni napközben a fiúkkal. Igen, hogy így rámentem, se internetem nincs, se semmi, és így, hát jó, van mindegy, majd este Kingánál majd a wifi biztos jó lesz. És akkor igen, a wifi jó volt, kinyitottam, és már ott várt az Ákos üzenete. És akkor ők már akkor 2 óra hosszája megtörtént a baleset, úgyhogy ők szegények ott vártak a rendőrséggel, hogy hát, ha valamikor el tudnak érni. Ugye 2 fia, a középső és a legnagyobb ment le úszni, igen, még a szél előtt, aztán a szél feltámadt, és egy veszélyes áramlás a legnagyobbat, Bencét besodorta. Igen. Sőt, a középsőt is besodorta, igen, csak ő meg tudott menekülni. Azt gondolom, hogy rajtuk is múlt, és a szerencsén is múlt. Ez tudni kell, hogy a középső fiam világéletében sportolt. És én néha azt gondolom, hogy ő benne több volt akkor is az egyrészt a józanság, amit a sport hozhatott, vagy a személyisége, az, hogy mikor megérezte azt, hogy óriási a veszély, akkor nem pánikba esett, hanem azonnal megpróbált ilyen higgadtan küzdeni. Mert ő elmondta nekem, hogy ő érezte, hogy ha fönt van a feje a víz fölött, akkor állandóan csapja a víz, és meg fog fulladni. Úgyhogy ő nagy levegőt vett, lebukott a víz alá, és ahol a partot sejtette, az felé ilyen eszeveszett tempóba kezdett el úszni. És utána ezáltal egyszer csak egy hullám hozzá is csapta a sziklafalhoz, úgyhogy ő neki lenyúzta a bőrét a szikla, hogy ott végigpréselte, és elbírta kapni, ott volt egy ilyen vas létra, amin föl lehetett mászni, rengetegszer mentünk ott be a vízbe, és azon ki tudott mászni. Bence nem ilyen típusú ember volt, valószínű, hogy kétségbe esett, nem volt szerencséje, nem volt akkora testi ereje, és hát
és őt pedig így elkezdte húzni. Vannak olyan partszakaszok, ahol ilyen kötelek vannak például kifeszítve, erre fölkészülve, hogy neki csapódik, megbír kapaszkodni, ki mert tudja annyira húzni. alattomos az áramlatot Igen. viharban? Még nagyon vihar se kell. Egyszerűen csak valamit a szél, megmozdul a víz, és kialakulhat, nem feltétlen alakult, de kialakulhatnak ilyen szívók, és az elkezdi húzni befelé. Az úszót? Igen. A két fiú miért ment le úszni, amikor már egyébként látták a szél feltámadásának az esélyét? Ők lent voltak a parton, és hosszan beszélgettek. És például az utolsó felvételek a fiam telefonján, azok ilyen 5 óra után készültek, és még akkor a víz teljesen nyugodt volt. És akkor 6:30 körül, mikor lezárták ezt a beszélgetést, és úgy döntöttek, hogy na, akkor elindulnak fölfelé, akkor már volt szél, és már mozgolódott a víz, de nem tűnt, azt mondja Ákos, hogy ez nem tűnt veszélyesnek, és akkor a Bencének jött ez az ötlete még, hogy na, gyere még egyet csobbanjunk. És még mondja az Ákos, hogy ő még szólt is, hogy most már menjünk, inkább menjünk haza, de mire odafordult, már lépegetett lefelé a fiam, és ezért ő is csatlakozott. És amikor ő ki tud menekülni, de a bátyja bent marad, mihez kezdett a fia? Először megtorpant ott, és átfutott rajta, hogy vissza kell menni. Kimenteni a bátyja? Igen, de annyira félt, tehát 14 éves volt. Annyira félt, hogy végül nem ment vissza, hála Istennek, hanem elkezdett szaladni föl a partról, és akkor az első étterembe berohant, és hát ugye tudott angolul, és mondta, hogy a testvérem ott van a vízbe. És akkor ott mindenki felugrott, mindenki rohant le a partra. Egyébként a parton senki nem tartózkodott rajtuk kívül? Ott azon a helyen azt hiszem nem. Ott ők egyedül voltak. Hát már 6:30 volt, fönt voltak az étteremnél, meg hát aki máltai, az ugye már készült rá, mert aztán 10 órára megjött a vihar. Amikor ön értesül a telefon megnyitása után, hogy mi történt, mihez kezdett? Valójában nem én irányítottam a dolgot, mert a barátnőméknél voltam, én akkor így felugrottam és csak járkáltam le és fel, és mondtam, Uramisten, a gyerek bent van a vízben. És végül is a barátnőm volt az, aki akkor elkezdett készülődni, mondta, hogy jó, megyünk ki a kikötőbe, gyere, beültünk az autóba, és kimentünk Gozóra, ami egy hosszas dolog volt, hát mert ott ki a partra, akkor ott a hajót megvárni, akkor a hajó mire átér, szóval még legalább 1 óra eltelt, és akkor megérkeztünk Gozóra a rendőrségre, ahol a rendőrség előtt ott volt ugye a 2 fiam, vártak engem. Ha ránéztem ott a rendőrökre, akkor tudtam, hogy itt nincs remény. Bevittek a kórházba minket, akkor kérték, hogy hadd adjanak nyugtatót, de mondtam, hogy nem kell, mert nyugodt vagyok. Hogy tudott nyugodt maradni? Szerintem ez a természetemből is adódik. Nekem akkor, amikor katasztrófa van, nagyon nagy baj van, akkor én így elcsendesülök. És így tudom ezeket így átvészelni. Egy kicsit olyanná válik olyankor a világ, mintha egy filmet néznék. Nagyon ritkán fordul elő, hogy elveszítem a fejem, és ebben a történetben is volt olyan, amikor elveszítettem a fejem, és kitört a sok feszültség, meg ilyesmi, de az sose akkor van. Az nem akkor van, amikor megtörténik. Persze nem tudom, ha ott lettem volna a parton, hogy akkor hogy viselkedtem volna, de így tudom, hogy ott a rendőrségen még így gondolkoztam, én magam is, hogy hát én ezt nem így szoktam. A filmekben ez nem így szokott történni, hogy milyen furcsa, hogy én meg ilyen sok volt ez, azt hiszem. Nyilván. A gyereket hány nap múlva találták meg? 6. Önök már közben hazajöttek? Haza kellett jönni, mert hát ezt kérték a fiaim, a férjem azonnal elindult haza Németországból, úgyhogy én rákérdeztem a rendőröknél, hogy mit gondolnak, hogy megtehetjük-e, hogy hazamegyünk, hogy meddig fog tartani a vihar, mikor tudják keresni, és mondták,
hogy nyugodtan menjünk haza, és szólnak, ha bármi történik. Mert hogy egy-egy ilyen vihar, ez egy pár napig el szokott tartani, és addig nem tudnak bemenni a vízbe, hogy keressék. És aztán? Hát utána ugye kaptuk a híreket, hogy megtalálták. Tehát a víz mégis csak kisodorta. Igen. És akkor mi azonnal kerestünk egy repülőgépet, visszaérkeztünk, még aznap délután megkérdezték, hogy mit szeretnénk csinálni a gyerekünkkel, de mi addigra már a férjemmel megbeszéltük, hogy lehet, hogy nem hozzuk haza. De valójában, amikor még nem találták őt meg, én nagyon sok fázison átmentem. Szerintem az a gyásznak egy szakasza volt már, mert így fölismerhetőek voltak benne a harag, a kétségbeesés, az alkudozás, és utána az elfogadás, ugye, hogy megvan, és tényleg ő az. És akkor utána én gyártottam magamnak egy ilyen elméletet, hogy ő akarta ezt, hogy visszajöjjön. Az azonosítást is úgy fogtam föl, hogy ez egy kegy. Pihenjünk egy kicsit? Hogy találkozhatok vele. Miért döntöttek úgy, hogy ott temetik el? Ismerve a fiamat, én azt gondoltam, meg azt éreztem felőle, hogy ő most már azt akarná, hogy így csendesüljön el ez az egész dolog. Akár az, ahogy a mi ügyünkről beszélnek, amennyire sokan beszélnek, az, hogy ő ott a tengerbe volt, hogy most kivették, hogy ott minden, ami zajlik körülötte. Mert hogy... a magyar közvélemény ezt mind részletről részletet tudta és kommentálta? Hát igen, akkoriban ez ott azokban a hetekben ment, igen. És rosszakat Keményen. is mondtak önökről? De abszolút, igen. Hát ugye mindenki a felelősségünket firtatta, a gyerekem felelősségét firtatta, ilyen feltételezések voltak, hogy biztos, hogy ilyenek voltak, részegek voltak, meg drogosak voltak, meg az anyjuk miért nem volt ott, meg ez, meg az. Nyugalmat akartunk adni. Azt akartuk, hogy legyen most már nyugalom. Ön ezek után költözött ki egy teljes évre, hogy vele együtt legyen, ilyen értelemben? Valami olyasmi volt, igen. Ez egy nagyon különleges hely, ez a Málta, vagy csak én varázsoltam magamba olyanná, de sokszor az is elég volt. Egyszerűen kiültem mondjuk a tengerpartra, és így elmélkedtem. Azt képzeltem, hogy most ott úgy együtt tudunk lenni, vagy valami még van ott belőle. Nagyon sokat voltam, sokszor így magamba elmélyülve, akkor festettem a szabadidőmben, ami szintén egy a feldolgozásnak a része volt, hogy az érzelmeimet így ki tudtam adni magamból, sokat csatangoltam a természetbe. Imádtam azt például, hogy így magamat így kínozzam, úgymond, szóval így elmentem kirándulni például ilyen borzalmas meleg napon, és akkor mentem a sziklákon, meg fotóztam a növényeket, és akkor így folyt rajtam a víz, és izzadtam, és ez olyan volt, hogy így úgy éreztem, hogy így ki tudom dolgozni magamból ezeket a fájó érzéseimet, és ott kifújja a szél, meg fölsüti a nap, meg nagyon erős, mindig ez jut eszembe, hogy ilyen erős volt az az év. Azt, hogy lehet egy ilyet túlélni, azt nem hozom szóba, mert egyrészt banális kérdés, másrészt pedig nyilván erre nincs is nagyon válasz. De hogy kibe és mibe kapaszkodik az ember, amikor egy ekkora trauma éri, egy ekkora tragédia, arra mi a válasza? Nekem ott volt még egy hosszú szakasz, egy több hétig tartó szakasz, mikor én úgy éreztem, hogy mi együtt vagyunk. És én segítem őt, és ez kölcsönös. Ő is engem.
Ez egy ilyen közös munka volt, hogy ő el tudjon menni. Mitől működik ilyenkor az ember? Mi működteti? Nem tudom, hát menni kell előre. Egyik nap jön a másik után, aztán újra és újra. Akkor is túléljük néha, amikor arra gondolunk, hogy jó lenne nem túlélni. Tehát nekem is volt olyan szakasz, amikor sokszor gondoltam arra, hogy így jó lenne így lefeküdni, magamra húzni a takarót, és nem felkelni. Mit tudott mondani a két fiának a tragédia után, illetve mit mondott a két fia önnek? Hát ültünk a konyhában, és néztük egymást, és aztán én csak azt tudtam mondani, hogy nagyon szeretlek benneteket. Aztán együtt aludtunk, vagy hát feküdtünk. Ott akkor egy ilyen erős szövetség kialakult. Zsolti hallgatott. Ő a legkisebb. Igen, és hát ahogy a természetéből adódik, ő ott volt, szóval ő belé lehetett kapaszkodni, ő mellém bújt az ágyba, ő simogatta az arcom. Ákos még akkor teli volt bűntudattal, és ő akkor ott meg is kérdezte rögtön aznap éjjel, hogy megbocsátom-e, hogy nem ment vissza a vízbe. És akkor az egy fontos pillanat volt, mert én akkor ugye azt mondtam neki, hogy nem, hogy megbocsátom, hanem hálás vagyok érte, hogy nem mentél vissza. És akkor így ebbe maradtunk, meg ott megöleltük egymást, és akkor azt mondta, hogy most ő úgy érzi, hogy kettőjük helyett is így élnie kell. Ami nem tudom, hogy valójában mit jelentett igazándiból, de érdekes változások mentek utána nagyon gyorsan végbe ő benne, és a mai napig is sokszor szinte ijesztően meg tudja idézni a bátyját, és én remélem, hogy olyan teljes élete lesz, olyan boldog, amit külön-külön szántam nekik, és ezt a kettő helyett lesz kiteljesedett és boldog ember. Könyvét olvasva, ugye sok naplófeljegyzés meg apró ilyen részlet van benne, de az különösen feltűnt nekem, hogy a fia szorványos és rövid naplófeljegyzésein és az ön pár utalásán kívül alig tudunk meg valamit a fiáról, tehát aki a vízbe veszett. Mi ennek az oka? Sokat gondolkodtam ezen, amikor írtam, hogy mennyit mutassak meg belőle, de óvni próbáltam őt, hiszen nem tudott ott lenni, hogy azt mondja, hogy mama, stop, ezt már ne, és ő azért egy eléggé elhúzódó volt ilyen szempontból. A másik pedig, hogy szerettem volna így meghagyni. Tehát ebbe a fiúba bárki bárkit képzelhet. Csak ugye leírtam a külsejének a fő jegyeit, de igazán az olvasóra bízom, hogy kit képzel oda, és milyennek gondolja őt. Mi van a mögött, a talányos megjegyzése mögött, megint csak a könyvből idézek, miszerint a fia kamaszkorában kissé eltávolodott öntől? Ami általában meg szokott történni. Tehát ő ebben az időszakban olyan 16-17-től kezdve nyilván a korcsoportja a barátai felé fordult, én el voltam foglalva még a kisebb gyerekekkel, és az a nagyon szoros kapcsolat, ami volt köztünk, attól kezdve, hogy ugye megszületett, 3 évig egyedül volt, aztán ahogy kicsi volt, és minden, ahogy jöttek a testvérei, ez így lazult föl, és sajnos kamaszkorára volt egy ilyen időszak, amikor eltávolodott. De ezt hozzátenném, hogy ez volt más fiaimmal is, Ákossal is volt, hogy eltávolodtunk, vagy a Zsoltival, és most már visszatérnek. Szóval valószínűleg, hogyha ezt őt még tud élni, akkor ő is visszatért volna hozzám, én így gondolom. Igazából csak azt szerettem volna megtudni, hogy bensőséges volt-e a kapcsolata Bencével, vagy mindketten inkább csak a maguk módján szerették egymást, de ezek szerint ebben a periódusban volt ez jellemző, amikor ő kamaszosodott. Igen, de én azt gondolom, hogy itt is volt azért. Tehát például Ákos, aki kívülről látott ránk, ő többször jegyezte már meg, hogy el sem tudja képzelni, hogy én hogy bírom, hiszen Bence volt az én legkedvesebb fiam. Ezt így kimondta? Igen, amit én nem
soha nem mondtam. Valami mégiscsak átjöhetett akkor felé, amit próbáltam nem úgy éreztetni, de hát ugye a gyerekek másképp látnak minket. Úgyhogy volt a Bencével is egy erős kötelék közöttünk. A tragédia miatt keletkezett önben bármiféle önvád, amely talán mindenkit elővesz, vagy elővehet ilyen helyzetben? Hogyne. Persze. 1 milliószor átgondoltam, minek mentem oda, miért mentem át. Hát ezek, amivel mások is megvádoltak, ezzel én magam is megküzdöttem, és aztán a magam módján próbáltam elengedni azért, hogy ne ugorjak le az emeletről, vagy ne gyűlöljem magam örökösen örökké, és ebben aztán, hogy hát hiszen nagykorú volt, hiszen megbízható volt, hiszen okos volt, hiszen balesetek vannak, tehát hogy nem vádolhatom magam örök életembe. Egyébként van elég bűntudatom, akár az anyaságomat tekintve is, még ez nem hiányzott rá. Úgyhogy ezt is fel kellett dolgozni, és akkor valahogy normalizálni, hogy túlélhető legyen. Egy helyen azt írja a könyvben a fiáról, hogy vidám gyerek volt, amolyan társaság lelketípus, mégis mintha meglepődött volna, amikor megtalálta a fiú parton hátrahagyott hátizsákjában az öntől korábban kapott kék kavicsot, az úgynevezett varázskövet, ugye? Igen. Volt egy olyan időszak az életemnek, mikor kirándulás szervezéssel foglalkoztam egy cégben, úgyhogy egyrészt a fiaimat is rengeteget vittem kirándulni, meg én magam is mentem csoportok. És mindig, mikor mentem, valahol láttam valami apróságot, akkor vittem haza a srácoknak. És akkor, de ez is egy olyan volt, de elfeledkeztem róla, hogy valahol egy ilyen bazárosnál ilyen csodálatos égszínkék színű kövecskék voltak, és rájuk néztem, és hát olyan, mint a fiaim szeme. És akkor vettem nekik egy-egyet, és hazamentem, és hoztam nektek anyától varázskő. És eltették. És aztán a kirándulás előtt ugye bevásároltunk ruhákat, eszközöket, mindent, ami kell, és akkor a fiam kapott egy új hátizsákot. Ez azért fontos, mert hogy minden, amit beletett, az nem ott maradt régről, hanem azt ő akkor rakta be. És ezek szerint ez a kő megvolt neki évek óta, és fontosnak tartotta, hogy akkor az betegye. Egy gyerek halála után valószínűleg szinte mindenkinek az a gyötrő kérdés rágná a lelkét, hogy elég jó anya voltam-e. Még akkor is, ha valóban az volt, de önnél ennek a kételynek a nyomát így a könyvben nem találtam. Föltette ezt a kérdést magának, és fölmernél tenni a két fiának. Én nem is csinálok abból titkot, hogy teli vagyok bűntudattal az anyaságomat illetően. Ez egy nagy feladat volt, amit csináltam, ahogy tudtam, de nem úgy, ahogy szerettem volna. És erről a fiaimmal is nem egyszer beszéltünk már, sőt, bocsánatot kértem tőlük az esetleges bűneimért, vagy a türelmetlenségemért, vagy ha úgy érzik, hogy nem úgy tettem, mint ahogy. Mert ha van az emberben egy belső mérce, ahhoz képest nekem hiába mondja a gyerekem, vagy bárki a környezetemben, hogy de jó voltál, én tudom, hogy én nem olyan akartam lenni. Leginkább az, hogy mennyi időt és energiát fordítok rájuk. Mit tudok megadni mondjuk érzelmileg, időben, hová semmi tudom rendkívüli, őket. ezt semmi voltaképpen minden anya megfogalmazhatja önmagával kapcsolatban, talán, csak igen. ilyen jellegű hiányérzetei voltak. Igen, vagy mikor türelmetlen voltam, és igazságtalan, és dühös. Én azt képzeltem, hogy én nem szeretnék olyan lenni, hanem mindig igazságos, és mindig kedves, és türelmes, de sajnos ez nem mindig megy. Na most ezt azért hoztam szóba, mert megint csak a könyvből idézek egy részt, amire majd kérem, hogy válaszoljon részletesebben. Idézem önt. Én tudom magamról, hogy nem lett volna szabad 3 gyereket szülnöm, és tudom azt is, hogy miért tettem. Amikor Bence megszületett, ő egy
egy angyal volt, szóval egy csodálatos. És annyira tele voltam szeretettel, meg vágyakozással, meg örömmel, meg sikerrel, hogy egy ilyen csodálatos gyerekem van, hogy így tényleg azt gondoltam, hogy na hát, még akkor ilyenből bármikor és bármennyit. És ugye az út elején nem is látjuk, hogy ez évről évre a terhek hogyan növekednek, hogy hogyan fáradunk el, hogy akkor később majd mit fogunk érezni. Akkor ez egy friss élmény. És aztán született ugye a második fiam, aki másmilyen típusú lett, de ugyanúgy egy elbűvölő kisgyerek, és akkor volt az, hogy így beszélgettük a férjemmel, hogy hát ő mindig szeretett volna kislányt, és még mindig nem volt, olyan gyorsan jöttek a gyerekek, hogy még mindig nem éreztem a súlyát annak, hogy ez mennyire nehéz. Viszont bennem is megfogalmazódott, hogy mi volna, hogyha lenne egy kislányunk még. És mivel, ahogy mondtam a beszélgetés elején, úgy tűnt, hogy egzisztenciálisan és mindenhogy és emberileg rendben vagyunk, hát akkor vágjunk bele. És akkor így lett aztán a 3 fiú, ami aztán kiderült, hogy hát ez azért nem ilyen egyszerű. Tehát, hogy ez meghaladja az erejüket. Abszolút. Pszichésen, hogy bírjuk, hogy a kapcsolat mit bír el, hogy a környezet, ugye az a háló, ami a családnak kellene lenni, hogy amikor már mondjuk mi éppen nem bírjuk, akkor van-e támogatás vagy segítség, és hogy ebből mi csapódik le a gyerekekre, és ők milyen hátrányt szenvednek azért, mert mi vagy én hoztunk egy döntést, látva azt, hogy mit kap az első gyerekem, és annak töredékét kapja meg a legkisebb, akinek ugyanúgy járna, és szüksége volna rá, akkor ez, ha keménynek hangzik, akkor inkább önmarcangolás szempontjából kemény. És azon elgondolkodott, hogy milyen életet élne, ha nem születtek volna meg a fiúk? Ha nem lenne 3 gyereke? Hát sokszor gondoltam rá, mert most már azért így 50 évesen rálátok arra, hogy ki is vagyok én, mi minden van bennem, ami most kezd így már teret kapni, és ami felé elindultam. Én azt gondolom, hogy egy elég mozgalmas és kreatív életem lett volna. Tehát lehet, hogy egy művésztanár lettem volna, hiszen elindultam azon az úton. Az is lehet, hogy sokkal hamarabb kezdek könyveket írni, és az lett volna. De az is lehet egyébként, hogy nem. Tehát, hogy lehet, hogy egy semmi különleges nem lett volna belőlem. Nagyon nagy hiányérzet bennem az, hogy nagyon szívesen utaztam volna, borzasztóan érdekelnek más országok, szóval ki tudja, hogy mi lett volna. És mindezekről az anyaság miatt le kellett mondania. Hát ez így, igen, így ezt hozta, hogy akkor más lett a feladat. Más örömökkel, és más kötelezettségekkel. Visszatérve a történtekre, hogyan reagáltak a nagyszülők, az ön szülei, egyáltalán a családi környezete? Volt egy találkozás, amitől én vártam volna, vagy reméltem valamit, de amikor megjöttek, akkor én láttam, hogy ők vádolnak. Ami azért is volt furcsa, mert hogy tehát a férjem, akinek sokkal keményebb volt a vesztesége, ő nem vádolt. Úgyhogy aztán az ott nagyon gyorsan lezáródott, és végül is a mai napig nem tudom, hogy ők ezt így hogy rakták el magukban. Mert meg is fogalmazták egyébként a vágyukat önnel szemben? Hát így áttételesen igen. Tehát ugye abból a alig fél órás beszélgetésből igen, ez így kijött. Össze is vesztek ezen egy alkalommal? Igen, ott abszolút vége lett a kapcsolatunknak, ami már egyébként is így nem volt, tehát hogy már mi akkor nem beszéltünk egy ideje, de ez így abszolút véget vetett ennek. De mit mondtak? Mit vágtak az ön fejéhez, amit ön tűrhetetlennek ítélt? Nem akar róla beszélni? Tudomásul veszem természetesen, de a könyvből idézhetek, ugye? Mert a könyvben kendőzetlen őszintességgel beszél arról a nyomasztó családi környezetről, amelyben felnőtt, ott leírja így szó szerint az iszákos elnyomó apjáról, a megalázott, lelki terrorban szenvedett édesanyjáról. Amikor róluk írt a könyvben, remélte, hogy
elolvassák, vagy épp ellenkezőleg? A könyvnek ez a része volt az, ami a legnagyobb stresszt okozta. De mivel a családban erről nem volt beszélve, ez egy olyan volt, hogy ezt így mindenki tudta, de hogy ez így nem volt kimondva. És volt bennem egy kicsit olyan, hogy ezáltal egy kicsit így, nem kicsit, de hogy az anyukámnak is tudok elég tételt adni, hogy ki van mondva, hogy ez nem volt rendjén. Ez az élet, amit az apja önökre erőszakolt? Leginkább őre. Ez nem volt rendjén. Többször átírtam ezt a részt egyébként, és nagyon nehéz vele boldogulni, és szerintem sokan el tudják ezt mondani, mert sokan élnek ilyen családban, vagy még sokkal durvább körülmények között, és az ember néha így érzi, és néha úgy érzi, mert hogy közben egyébként nagyon sok mindent kaptam is. Szóval én nagyon sok pozitív dolgot hozok a családomból, és apámtól is. Ott az is benne van a könyvben, hogy őtőle tanultam fotózni, én azt gondolom, hogy a társadalmi érzékenységem, vagy a politikához való vonzódásom, a gondolkodásmódom, ez nagyon sokat épített rajtam mindaz, amit apámtól tanultam. Iszonyú hálás vagyok azért a tömérdek könyvére, ami ott volt, és amihez én hozzájutottam. De akkor mivel volt baj? A félelem, szóval, hogy így féltünk. Sokszor féltünk. Olyan agresszív volt az apja? Fú, hát ezt nagyon nehéz így megfogalmazni. Van, mikor már ez eljut oda, hogy nagyon agresszívnak se kell lenni. Csak az ember tudja, hogy meg kell húzni magát. Mert bármi lehet. De most, ha ezt valaki olyan nézi, aki hasonlóan élt, és sokan vannak ilyenek, ők tudják, miről beszélek. És soha többet nem bukkantak föl a szülei az önök életében? Az unokákkal sem tartják a kapcsolatot? Nem. Ha tőlem egyszer a gyerekem eltávolodna, akkor én azt gondolom, hogy keresném őt. Mi nekünk többször volt, hogy én eltávolodtam, és soha nem kerestek. Én keresném őt, és megkérdezném, hogy miért van ez, mit tudok tenni ellene, mivel bántottalak esetleg, és mondd el, és beszéljük meg. És én azt gondolom, hogy a szülő mindig hatalmi helyzetben van, és ezért az ő felelőssége a kezdeményezés. A szüleivel való szakításnak egy ilyen lassú érzelmi eltávolodás volt az oka? Eltávolodtunk, akkor újra közeledtünk, de ez mindig úgy, hogy ha én akkor lehajtottam a fejem, azt visszakullogtam, akkor ez így kegy volt gyakorolva. Mikor a fiammal ez történt, igen, nekik jó lett volna, a mellém állnak akkor, és még nem számon kérnek meg, bántanak. Már nem szereti őket? És ők sem szeretik önt? Szerintem ők nem szeretnek, de én igen, hát nyilván, hogy szeretem őket. Persze, anyukámat nagyon. Akkor hiányzik is ezek szerint. Mintha azt is érzékeltetné ebben a kötetben, hogy ez nem csak egy speciálisan az önök családjára jellemző életforma volt, hanem jellemzően ilyen volt a 70-es, 80-as évek vidéki, kisvárosi Magyarországa. Ha így érezte, és nem is látott önmaga körül mást, miből gondolta? Ez érdekel engem igazán, hogy másként is lehet élni. Egyrészt az, hogy az ember látásmódja kitágul, azért lássuk be, hogy én olyan 31-2-3 voltam, amikor ugye jött az internet, akkor már lehetett a világban többféle dolgot is olvasni, nem csak azt, ami a tévék egyen látható, és akkor így elkezdtünk látni, elkezdtünk olvasni, egymásra találtunk emberek, akik hasonlóképpen gondolkodnak, illetve valószínűleg a természetemben is van egy ilyen, ami miatt így mindig voltak ilyen kis nyúlványaim, meg így mindig próbáltam valamit az átlagos élet mellé behúzni, vagy valami, amivel foglalkozhatom. Úgyhogy ez a kettő meg így összeadódott. Mit gondol, azóta változott e tekintetben valamit a világ? Változtak a családi történetek?
Úgy tűnik nem sokat. Én úgy gondolom, hogy a házasság talán tudna jól működni, hogyha maga a rendszer változna, és a benne levő szerepek és az egymáshoz való viszony tudna változni, de még időnként azon is szoktam gondolkozni, egyáltalán maga az intézmény ebben a formában működik-e, mert hogy valójában manapság a házasság intézménye? Igen, valójában nem is tudjuk, hogy az emberi természet tényleg erre vágyik, vagy lehet, hogy másra vágyna, ha nem ezt tanítanánk neki. Egy biztos, a házasságok nagyrészt nem működnek jól. Nagyon sokan elválnak, sokan meg nem, csak nincsenek benne jól. Na most egy nagyot ugorva, már utalt is rá, de azt az életrajzában is elmondtam, hogy végzettsége szerint ugye tanító. Véletlenül rátaláltam egy HVG-beli cikkre 2015-ből, amikor kiderül, hogy többnyire cigányok laktak kistelepülés iskolájában dolgozott, vagy ott is, és kitalált egy módszert arra nézvést, hogy hogyan ösztönözze a sanyarú sorsú és semmilyen fegyelmet nem ismerő gyerekeket. Bevezetett egy jelképes pénzt, azt hiszem aranyszínűre festett, garasnak elnevezett csavar-alátétet. Ezzel jutalmazta a gyerekeket, aki pedig rossz volt, annak ilyen garassal kellett fizetnie, jól mondom? Igen. A rosszaságáért. Még egy listát is iratott velük arról, hogy ők mit tartanak egyébként rosszaságnak. A garassal meg vásárolni lehetett, radírt, ceruzát, kekszet és így tovább. Tehát ez a módszer működött, amit ön talált ki. Na most csak ezt azért mondom el ilyen részletesen, mert ez komoly elhivatottságról árulkodik. Vagy ez csak látszat? Nem. Szeretett tanítani? Igen. Igen. Ez is egy nagyon jó volt. Aztán amikor, de ha visszamennénk egy évvel, vagy néhány évvel hamarabbra, még a gyerekeim előtt, akkor más dologba, akkor drámajátékkal foglalkoztam, színjátszással foglalkoztam, szóval nekem mindig is nagyon fontos volt, hogy a gyerekek, akikkel dolgozom, minél inkább megtalálják ezt a belső közepüket, hogy minél inkább tudjanak kiteljesedni, megtalálják azt, amiben ők a legjobbak, és azt ki tudják aztán teljesíteni, és utána erre tudjanak építkezni. Na de akkor miért adta fel a hivatását? Hát mert lettek gyerekeim. Tehát az először, amikor először kiléptem ebből, akkor az volt, hogy lett egy gyerekem. Aztán lett még egy. És aztán még észbe se kaptam, és már megint lett még egy gyerekem. És akkor eleinte még a gyerek mellett is visszajártam. Nem feltétlen tanítani, de színjátszó csoportjaim voltak, és egyebek. És aztán, amikor már vissza tudtam menni, akkor már férjem külföldön volt, akkor úgy éreztem, hogy ez így nem megy. Tehát van 3 kicsi gyerekem, az egyik most megy az iskolába, 2 óvodás, meg én meg még tanítsak is, meg menjek érte, meg hozzam vigyem, szóval így hirtelen nagyon sok lett. Volt egy időszak, amikor nagyon sok tanító volt, és akkor nem kaptam állást, akkor elkezdtem mással foglalkozni, akkor az is érdekelt. De visszatérő módon miért fogalmazódott meg önben, hogy külföldre akart menni? Először ugye a családommal kapcsolatban fogalmazódott meg. Tehát a férjem kint dolgozott, láttuk, hogy itt lassan az ország kezd lefelé süllyedni, és akkor úgy gondoltam, hogy akkor menjünk ki. És akkor a gyerekeim még kicsik, oda be tudnak gyökerezni, és egy olyan országban fogunk élni, ami demokratikus, ahol biztosítva van a lehetőség arra, hogy szépen éljünk. Akkor az ugye nem történt meg, de bennem Miért? Azért bennem maradt. Mert elkezdtük tervezni, és aztán tulajdonképpen már a finishbe voltunk, és a férjem visszalépett. És ő azt mondta, hogy nem. De nem úgy, hogy megbeszéltük, hanem így egyszer csak fölhívott telefon, hogy eljött arról a munkahelyről, hogy ennek voltak feltételei, és hogy neki az úgy nem tetszett, és nem akarja ezt az egészet. És akkor utána még változott az ország, még változott, és akkor bennem így mindig bennem volt ez. Tehát ebben nem az anyagiak hiánya játszott szerepet, hanem sokkal inkább az elégedetlensége Magyarországgal? Igen. Én bennem most sem azért mentünk Németországba, mert anyagiak miatt ennél sokkal összetettebb. A fiaival megbeszélte, hogy Németországba költöznek, és mit szóltak hozzá, amikor már hát azért kamaszok voltak? Egyrészt megbeszéltem, másrészt annyira nem volt demokratikus a megbeszélés. Azt mondtam, hogy ezt fogjuk csinálni. Megyünk és kész? Igen. És hogy
hogy ne haragudjanak, ha úgy van, de higgyék el, hogy tudom, hogy mit csinálok. Nem bírom a magyarországi állapotokat, nagyon sok harag van bennem, amiért el kell hagynom a hazámat, írja a könyvében. Mit nem tud elviselni Magyarországon? Szoktam mondani, hogy nekem az anyaságomnak nagyon nagy százaléka azzal telt az elmúlt 10-15 évben, hogy ellentartsak a manipulációnak, a hazudozásnak, a butításnak, hogy állandóan kompenzáljam a fiaim fejében azt, amibe bele akarják őket húzni, bele akarják butítani, és ahelyett, hogy békésen tudnánk élni, és egy olyan társadalomban lennék, ahol nyugodt lehetek afelől, hogy az oktatás is az igazságot és a jó dolgokat adja nekik, ezért állandóan azt éreztem, hogy résen kell lennem. Hogyha a gyerek megnéz a tévébe valami ostoba műsort, akkor én nekem azonnal helyre kell tenni a fejébe azt, hogy az nem úgy van, az nem igaz úgy. Vagy amit a tankönyvben lát, vagy a plakátokon, vagy az, amikor éreztem azt, hogy egyszerűen hülyének vagyunk nézve, bolondnak vagyunk nézve, ez engem dühít. Nap mint nap belehazudnak az arcomba. És akkor én azt gondoltam, hogy feltehető, hogy majd egyszer a gyerekeim is elmennek innét, és hogy milyen csodás volna az, hogyha úgy tudnának beleszokni egy olyan működő demokráciába, ami nyilván nem hibátlan, de hogy azért annál mégiscsak sokkal előrébb van, mint ahol az én hazám tart, hogy én közben ott lehetek, és biztosítom a feltételeket, hogy nem az kell, hogy majd fogja a bőröngyét, és kimegy, és küzd, és harcol, és közben próbálja ezeket a társadalmi viszonyokat felmérni, amik teljesen újak neki, hanem az, hogy kimegyünk, és akkor én, mint egy stabil háttér, vagy inkább, mint egy stabil kar, tartom őt, és neki nincs egyéb dolga, mint hogy tanuljon, egyrészt az iskolában, másrészt tanulja a társadalmat, annak a működését, hogy mire majd már nem babra megy a játék, akkor tudjon ebben működni, és ne legyen olyan bizonytalan, mint például én mondjuk. Mit kapott ettől az új közegtől? Kaptam egy csodálatos lakókörnyezetet, tehát gyönyörű helyen élünk. Tehát jól érzik magukat? Abszolút. Minden értelemben? Igen, és egy nagyon kedves közeget, nagyon sok támogatást meg kedvességet kapunk, mióta kint vagyunk. Azt mondja, nem terápiás könyvnek szánta, nem azért írta meg, hogy a saját fájdalmát csillapítsa, hogy folytatja az életét ugye Bence halála után is, hanem azt írja, hogy ez a könyv nem rólam szól, hanem az olvasóról. Úgy érti, hogy valamilyen inspiráció volt a célja? Első szempont a fiam volt. Én akkor megígértem neki, mikor az a történet ott Máltán kibontakozott körülöttünk, és akkor én még akkoriban naplóztam ezt, és akkor így elkezdtem érezni, hogy ebben van egy történet azért. És abból rögtön jött egy gondolat, hogy mennyire szép volna, hogy a fiam, aki nem tudta a feladatát, a rendeltetését, az életét véghez vinni, azt, amiért ő ide érkezett, hogy akkor tudnék egy olyan dolgot alkotni, bármit, akár az írással, ami őt megőrzít. Ez volt az első szempont. És amikor elkezdtem írni, akkor elkezdtem ebben érezni azt, hogy ez egy óriási teret ad nekem arra, hogy ennél még többet mondjak el, hogy beszéljek a világról, meg beszéljek az életről, meg hát a halálról is. És akkor én már tudatosan dolgoztam azon, hogy egy olyan könyv készüljön el, amiben mindenki, aki elolvassa, megtalálhatja önmagát is, hogy ez ne rólam szóljon. Persze, hogy odaadom magam a történetnek, persze, hogy láthatóvá teszem magam, de nem azért, hogy velem legyetek, hanem azért, hogy bennetek megszülessen valami azáltal, amit elolvastok. Most azt már tudjuk, hogy Németországban konyhán dolgozott, meg takarított, és majd most október elejétől kerül idős gondozásra. Magyarul időseket fog ugye ellátni. De mit csinálnak a fiai? Iskolában vannak. Őnekik azért egy 1,5-2 év volt a felzárkózás, hogy megtanulják a nyelvet, és letegyék azt az alapvizsgát, ami után Németországba tovább lehet tanulni. Én végtelenül büszke vagyok rájuk, mert ezen túl vannak mind a ketten. Úgyhogy Ákos már 2. éve tanul, rendesen,
középiskolában, és akkor a Zsolti meg most kezdi a továbbtanulását. És hogyan képzelik az életüket odakint, vagy esetleg hazajönnek? Nem fogunk hazajönni. A fiúk sem? Nyilván nem nyilatkozhatok a nevükben, de jelen pillanatban úgy gondolják, hogy nem. Milyen a viszonya a fiaival? Hagyják magukat még irányítani, vagy már nem igen engednek beleszólást az életükbe? Mi annyira szorosan vagyunk együtt, hogy így a döntéseink nagy része közösen jön. És akkor ebbe beleférnek időnként a viharok, meg az összeveszések, de egyébként pedig borzasztóan egymás mellett állunk. Szóval nem érzem, nem beleszólás, hogy anya beleszól, hanem ha azt látom, hogy valami gond van, akkor igenis így odaállok, és akkor hozzáteszem a magamét, de ő meg eldöntheti, hogy azt csinálja, vagy nem csinálja, és ugyanígy fordítva is, tehát, hogy ők is szólnak nekem, hogyha valami nem oké velem. A férje, akiről nem sokat beszéltünk ebben az interjúban, 2018-ban meghalt, súlyos betegség következtében. Igen. Akkor már önök annyira el voltak hidegülve, hogy tulajdonképpen nem is nagyon éltek együtt? Én akkor ugye Máltán voltam, és akkor hát pontosan emlékszem arra a napra, amikor elkezdte a leleteit átküldeni. És akkor ott így pillanatok alatt így mint egy, nem tudom, egy ilyen jeges vízzel leöntöttek volna, ez így világossá vált kb. 10 perc alatt, hogy itt valami őrületesen nagy baj van. 8 hónap volt. Szó esik még önök között néha a Máltán történtekről? Óvatosan. Nemhogy még, hanem már időnként. Volt olyan időszak, mikor nem lehetett erről beszélni, és de most már néha igen, meg néha már a fiamról is tudunk újra beszélni. Szoktunk, igen. Egy időben az Ákos el is felejtette ezt. Nem tudta, nem emlékezett rá. Akkor hirtelenjében elmesélte, hogy mi volt, mi történt, utána elfelejtette, és egyszer mondta is, hogy ő nem tudja, hogy valóban emlékszik-e, vagy csak arra emlékszik, amit mesélt utána. És aztán mostanában újra elkezdett emlékezni, álmodik a bátyjával, és tud erről beszélni. És a másik fiú? Ő egy olyan alkat, a legkisebb fia, aki úgy mondják ezt, hogy introvertált, és nagyon fegyelmezetten tudja az érzelmeit így kezelni. És én remélem, hogy nem fog kiderülni, majd, hogy nem fog összeomlani, de eddig úgy gondolom, hogy ő jól van. Ha újra fogalmazhatná élete filmjét, milyen jeleneteken változtatna leginkább? Hadd kérdezzem meg ezt végül. Nem menne férjhez, vagy máshoz menne férjhez? A mostani önismeretemmel, rálátva önmagamra, azt gondolom, hogy nem kellene, hogy férjhez menjek, és ez a férjemnek is sokkal jobb lett volna. Mert ő egy jó férj volt. Nem szülne 3 gyereket? Nem. És most ez feltétlen szeretném hozzátenni, mert kaptam már ezért. Ez nem azt jelenti, hogy nem szeretem a 3 fiamat, hanem azt jelenti, hogy ha nem szülnék 3, akkor az, amennyit szülnék, mondjuk az az 1, ő megkaphatná azt, amit én meg akartam adni mind a 3-nak. Így sokszor azt érzem, hogy ez egy bukdácsolás volt, amiben ők is sérültek, és én is sérültem. És nem engedné, vagy nem küldené férjét külföldi munkára, ha mégis lenne férje? Együtt mennénk. Addig mondanám, hogy akkor erősebb lennék, igen. És azt mondanám, hogy de, már pedig megyünk. Tanulságos volt a beszélgetés, túl azon, hogy itt-ott nagyon szomorú is. Sok erőt kívánok magának, bár azt hiszem, hogy ez kívánás nélkül is önben van. Köszönöm szépen.
Műsorunk még folytatódik, ezúttal a zenei mellékletünkkel, a Zeneterasszal, amelyben ezúttal egy jól ismert, de kiváló zenészt mutatunk meg önöknek. Aki az imént játszott a stúdiónk feletti teraszon, Szabó Tamás szájharmonikás volt, nem művész. Azt mondtad, hogy ezt nem mondhatom. Nem Miért? művész. Miért? Hát, ha nem te vagy a művész, akkor ki? Ez a szájharmonika, ez annak idején, illetve hát maga az egész hangszer, az egyszerű embereknek a hangszere volt. Hát szó szerint nevezem, parasztok kimentek a mezőre, a szünetben, meg délelő a szalonna után elkezdtek játszani egy kicsit, és a többi, és a többi. Akkor az nem is lehet művész, aki egy ilyen egyszerű nem, hangszeren csak játszik? hogy ez a maga művész szó nekem annyira távolságtartó, érted? És majd nem tudom, én a operettszínházban elfogadom, meg nyilván megvannak a opera, ott is sőt, még a színészeknél is elfogadom. De én azt gondolom, hogy én nem tartozom oda. Jó van, elfogadom ezt a kötelező szerénységet. Mit hallottunk ráhangolódásképpen az imént? Presser Gábornak az egyik szerzeményét gyakorlatilag a szabadságdalt, amit az Zorán interpretált annó az egyik lemezén, abból egy zenei gondolat volt, és ezt próbáltam egy kicsit továbbvinni. Ez csak egy feeling, egy kis ízt szerettem volna. Na, majd a főmű, majd a beszélgetés után jön, ugye? Igen. Na most a szájharmonikáról megpróbáltam néhány dolgot megtudni, én legfeljebb csak élveztem a hangját. Azt olvastam, hogy a szájharmonikát a bravúrra játszó zenészek választják. Igaz ez a megállapítás? Biztos vagyok benne, hogy nem. Megmondom miért, mert ahogy ugye elmondtam, hogy ez egy egyszerű hangszer. Ezt annak idején bármilyen hihetetlen is, bár ez szerintem azért nem annyira hihetetlen, főleg ma, amikor mindenről kiderül, hogy kínai, tehát a harmonika is kínai. Az eredeti harmonikának a neve úgy hívták, hogy sheng, és az is pontosan az egyszerű embereknek született. Ezek nádsípokból készült ilyen nagyon érdekes alakú hangszer, és ezek a nádsípok szólaltak meg, és akkor eltelt 2000 év, hip-hop, jöttek a németek, csináltak belőle egy olyan változatot, aminek alapján ma is gyakorlatilag az összes modell vagy gyártó alkalmazza azokat a skálákat, vagy azokat a technikai megoldásokat, amiket annó a németek kitaláltak. Szóval tehát ez tényleg egy olyan hangszer, hogy ez tehát az ember ide teszi a zsebébe, elfér, mert pici, és magával cipeli, és egy csomó olyan energia van abban a kis hangszerben, hogy bárhol elő tudja venni, és játszhat, és azt játszik, amit akar, és nem fogja senki sem megszólalni, hogy jaj, az mellé ment. Például azt észre sem lehet venni, ha mellé fújsz? Dehogy nem. De ez bocsánatos bűn. Azért, mert ez egy játék is valahol. Tehát a zenéről nagyon ritkán beszélünk úgy, hogy ez egy játék. A zene az egyre inkább kategorizálva van. Magyarán szóval tudományos alapokra van fektetve. Nagyon sokszor megszabályai vannak, vagy adott esetben a bizonyos snob utalások vannak rajta, és irányítják. A legritkább esetből van arról szól, hogy akkor mi is kicsit játszunk a hangokkal. Na, és akkor mi van, hogyha félrement az a hang? Az is benne van a játékban, nem nyertem. És úgy alakult, hogy a szoros viszonyod lett a szájharmonikához, hogy gyerekkorodban már elkezdted? Nem is tudom, hogy hol találkoztam igazából elsőnek a harmonikával. Én annak idején rajzosnak, így grafikai úton, pályán indultam, és nagyon szerettem volna, híres, nagyon szerettem például a Vasarelli, tehát nyilván gyereknek, vagy ami megfogja, vagy a japán festészetet, azt valamiért nagyon befogadó voltam rá. De hát nem sikerült ez a féle vonal, és akkor
Valami közöm volt egyfolytában, mert gyerekkoromban hallgattam a rádiókat, és tehát a rádiókat, csatornákat, tehát volt a Petőfi Rádió, a Szevasz, tehát hogy később ugye megjelenik a Bartók is, de hogy igazából azokat a műsorokat, amit megfogtak engem, Slágermúzeum, meg nem. De miért pont a szájharmonika fogott meg? És akkor már azt mondom neked, hogy és akkor elkezdtem zongorázni, akkor elkezdtem pozánozni, nem tudom, hogy honnan jött a pozán, meg nagyon szép volt a mandolin, aztán kiderült, hogy az a 8 húr, az nagyon sok nekem. Szóval, és akkor már azt mondták anyámék, hogy nem veszünk neked több hangszert, fiam. Hagyjad már ezt abba, és akkor és én nyomdaipari szakközépiskolába jártam, és az első szakmunkás nyári gyakorlatomnak az összegéből elmentem a Triábort előtt, ezek már nem létező boltok, ki volt téve egy harmonika, megvettem, és abban a pillanatban éreztem, hogy ehhez van közöm, és azóta semmi, tehát tényleg ez foglalkoztat. Miben áll a sajátos, csak Szabó Tamásra jellemző játékstílus? Nekem nagyon fontos az érzelmi szál. Mindig is fontos volt az érzelmi szál, és egyre inkább távolodok attól a technokrata megoldástól, amit ma a zenészek nagyon szeretnek. Tehát ezt úgy kell értsem, hogy tehát minden alkalommal akármit is játszol, nem improvizálsz, hanem előre megírt művet, akkor is azt úgy értelmezed, ahogy éppen akkor érzel? Igen. Nagyon ritkán tudom leduplikálni sablonszerűen ezt a dolgot. Jó pár éve írtál egy könyvet a szájharmonikáról. Ahogy én ennek utána néztem, ez egy tankönyv volt szájharmonikázni tanulók számára. Tehát az az egykori egymásra találás a hangszerrel, az aztán odáig fajult, idézőjelben azt, hogy fajult, hogy tankönyvet is írtál belőle. Most ezt meg lehet úgy tanulni, szájharmonikázni, hogy tankönyvből? Nem. Akkor? Ez egy jó kérdés volt, megint csak. Egyáltalán ebben a kis hangszerben van egy tankönyvnyi? Van, nagyon sok van. Ez fantasztikus karrierje van ennek a hangszernek, ezt nagyon kevesen tudják. Ez a hangszer 10 év alatt akkorát fejlődött, és technikailag is, és mindenhogyan a hangszerek között, talán nincs is olyan hangszer, ami ekkorát lépett volna már előre. Technikailag? Nem csak technikailag, hanem igen, szerkezetében és dizájnjában, és mindenhogy. Tehát a 70-es években nagyon meg volt szorulva, és azóta meg egy ilyen óriási fejlődés van. A többi hangszernél nincs ekkora látvány, és most meg látványosság. És most meg ez a hangszer, ennél a hangszernél viszont nagyon nagy a látványosság szerintem. És amit tanítani lehet ebből, tehát szóval egyáltalán semmilyen hangszert nem lehet megtanulni tankönyvből. De YouTube csatornásról se lehet. Tehát nagyon sokan nekiállnak arról mindenféle sztárnak a okos gondolatait meghallgatják, és megpróbálják otthon. Nem. Ez személyes kontaktus. Magyarországon a harmonikázást nem nagyon tartották semmire. Pedig, és akkor itt egy nagyon pici történelemmel szeretnélek untatni, 1940-es években már voltak olyan sztárok, mint a Pősz József, akik világsztárok voltak. Csak kicsoda? Pősz József, világsztár, csak ők az akkoriban az volt a divat Magyarországon, hogy a cirkusz világba sorolták be, mert tehát nem tudták hová tenni őket, és akkor ilyen úgynevezett fehér galléros artistának nevezték őket, de őket vitték Angliától. És ő főszám volt, tehát kiállt, és pusztán azzal, hogy szájharmonikázott egy cirkuszi Pontosan, és nem csak, tehát nem ízét képzelj el, ilyen, mint hanem nagyon virtuóz. Igen, hanem rendes, nagyon komoly darabokat is játszott a feleségére, ráadásul együtt, tehát ketten voltak. És ennek nagyon sok nagyon nagy múltja van, mert aztán később kialaktak a magyarországi szájharmonika zenekarok, a legismertebb talán az ABC szájharmonika, még az idősebbek biztosan. Jó feldolgoztad a történetiségét, azt mondhatom. Mindent tudsz olyan róla. Szinten, hogy igen, én azt gondolom, hogy ezt tartom a legfontosabbnak. Tehát az, hogy Magyarországon ennek a hangszernek 1910-es évektől kezdve fel tudom fejteni, hogy mi történt itt, ez kevés hangszernél van így Magyarországon, mert nem foglalkoznak ezzel. Zsikerből nem a színesbőrűeknek megy a legjobban a szájharmonikázás? Én is onnan tanultam, tehát az én példaképeim színesbőrű szájharmonikások voltak, nagyon szeretem őket mai napig is, de nem. Megtapasztaltam később, hogy voltak olyan fehér harmonikások, akik klasszikus zenében, Larry Adler, akik Bernstein szimfóniát játszottak meg. Én nem is tudom, tehát elképesztő tudású harmonikásokat vannak a világban, és voltak, és
amikor azt mondod, hogy művész, akkor ezért is érzem azt a kisebbségi érzést. A szájharmonika műfajilag nem a blueshoz kötődik elsősorban? De ez így van, ahogy mondod. Magyarországon ehhez kötjük is, de játszanak rajta flamenkót is, meg tangókat, meg jazzt, meg kortárs jazzt, meg nem tudom én mit. Szóval mindent el lehet játszani. Én azért azt gondolom, hogy ez a harmonika, amit itt a kezembe tartok, ez a nagy testvér, és van ennél sokkal kisebb is, amit inkább ugye hány szájharmonikád van, és hány fajta létezik? Hát nem számolom, de sokféle van. Ezek hangzásában különböznek? Azért kellenek a különböző részint is hangnemekben, igen. Ezek ilyen technikai kérdések, hogy miért van egy szájharmonikásnak 150 harmonikája. Neked is annyi van? Nekem nem tudom, rengeteg van. Egy biztos, hogy kicsit olyan hogy mondják, kleptomán leszek ezektől a dolgoktól. Tehát kell nekem, nyilvánvaló legálisan, de megveszem, de hogy van már olyanom, de azt sem akarom, hogy a másé legyen. Tehát így mániákosan gyűjtöm ezeket a dolgokat, mert szép, mert az enyém, meg bigyó, meg nem tudom mi, lehet, hogy nem is szól már, de hogy ezek nagyon fontos dolgok. Nem akartál soha világhírű szájharmonikás lenni? Nem. De ne szerényked most ezt el, komolyan kérdezem. Nem. Aki így tud játszani, mint te. Másképp kellett volna szocializálódnom ahhoz, hogy én mondjuk azt a féle világsztárságot meglépjem, amit esetleg most így felhoztál. De benned volt a lehetőség minden szerénység nélkül? Nem. Nem tudtál úgy játszani, mint a legnagyobbak? Nem. Vagy nem tudsz úgy játszani? Nem tudok úgy játszani. Mi a hiányod hozzájuk képest? Sok minden. Nem tudom, kitartás. Tehát megtanulok bármit, meg nincsen, de kitartás és a fegyelmezettség az egy nagyon fontos dolog. Tehát az, hogy van egy szellemi szabadságod, ami engem mindig is motivált, meg van az érzelmi többlet, amiről beszéltünk, az egy nagyon szép és kerek dolog. De ez csak akkor nyert igazán érvényt, amikor megmutatod azt is, hogy mennyire fegyelmezett vagy. És én egy nagyon fegyelmezetlen ember vagyok. Ez hol játszik a játékodon? Hol látszik ez? Amikor kötött dolgok vannak, és akkor kötöttem meg, és akkor 850-szer ugyanazt a kötött témát kéne megjátszani. És nem tudom megtenni. Nem, én meg tudom tenni, de nem lesz jó. Ez a hangszerhez, a működtetéséhez jó sok levegő szükséges? Egy bizonyos kor után, mert ugye hát nagyon kell fújni. Hát ezt láttuk már most itt az előző játékodban, és látni fogjuk majd a beszélgetés után is. Szóval egy bizonyos kor után, amikor szűkül a tüdőkapacitás, és fogy az ember levegője, technikailag nem lesz hátrányosabb helyzetű a fiatalabb szájharmonikásokkal szemben? Azt hiszik, hogy nagy tüdő kell hozzá, nem. Fél tüdővel is lehet játszani. Nem, ez egy légzés technika, amit az ember megtanul. Tehát ugyanúgy, mint a jogásoknál is van egy légzés technika, és akkor utána úgy csavarják magukat, vagy addig tartják bent a levegőt, ameddig nem szégyelik. Szóval én igazából ugyanez van itt is. Soha nem szédülsz, amikor hatalmas levegővel szájharmonikázol? Én például már ott tartok, hogy ha föl kell fújnom egy léggömböt, abba is beleszédülök. Csak eljutott az eszembe. Én is. Igen? Igen, mert igazából nem fújjuk a hangszert, hanem leheljük, és a lehelés az más. Tudod, amikor ezt kicsit úgy kell elképzelni, hogy az embernek fázik a keze, és akkor a lehelés Na jó, de nagyon ott voltam valami... a próbán, amikor ezt a mindjárt következő számot elpróbáltad, hát szinte hallatszik a levegő vételed, mint hogyha nem is azt mondom, kapkodsz a levegő után, de hogy akkorát kell belenyomni. Ezt fogják majd hallani mindjárt a nézők. Hát igen, akkor ez mégis csak a levegő. szándékos volt, őszintén megmondom. Ja, hogy a szándékos megmondom, lesz? Igen, pontosan. Tehát az, hogy a levegő, ahogy az embert elhagyja, annak is van egy zenéje, ennek a hangnak is meg kell születni. Az a hang nem akkor születik meg, amikor a külső hallgató hallja. Annak a hangnak van egy olyan része, amikor elindul, amit még én sem hallok, de már megindul, aztán amit én hallok, utána amit a hallgató, és ez ugyanígy elhal. Tehát ez egy nagyon szép ív, és ehhez hozzátartozik a levegő. És a levegő, ez a féle
lihegés is benne van a játékban. Tehát, hogyha én például egy profi stúdióba játszok, akkor sokkal nagyobb csatazaj van a levegők miatt, mint amennyi hang van. Csak nyilván valamikor az ember feltesz egy lemezt, és meghallgat egy számot, és ott van egy zenekar, akkor többi hangszer ezt lefedi. De alapjában véve benne van a hangszerben. Most, amit hallani fogunk a beszélgetés után, az egy tiszta rögtönzés? Igen. Szabó Tamás szájharmonikással zárjuk a mai műsort. Jövő csütörtökön este ismét itt leszünk.